Ez a második videó, ez még a gépnyilvántartáshoz kapcsolódik. Az első videóban nem volt módon bemutatni, mert inkább egy rövidet akartunk, illetve több rövidet, hogy ugye a karbantartás mellett ugye egy felülvizsgálatot is lehet fölvinni, ami mondjuk lehet ugye éves, vagy 2 éves, 5 éves, stb. Én azt gondolom, hogy ez a legnagyobb előnye a gépnyilvántartásnak. Tehát önmagában a gépnyilvántartás, ez nyilván sokan csinálják, lehet ezt egy Excelbe is vezetni. Lehet egy Excelben nyilvántartani, hogy kinél milyen gépen van kint, önmagában nem egy nagy durranás. Én azt gondolom, hogy a legnagyobb durranás az egészben az, hogyha használjuk arra, hogy tudjuk, hogy milyen gépek vannak kint, és tudjuk azt is, hogy mikor voltak karbantartva. Ez azért fontos, mert akkor a program figyelmeztetni tud minket arra, hogy na, nézzük csak, kinél van most esedékes karbantartás. Nézzünk valami olyan dátumot, ami jó. Mondjuk október 23. Tehát itt le tudom szűkíteni arra, hogy ugye most a következő hónapban kihez kell kimenjek. Miért fontos ez? Ez azért fontos, mert hogyha nem szólunk a partnernek, hogy hé, figyelj, rég volt karbantartva a kávégépetek, stb., ők biztos nem fognak ezzel foglalkozni. Ugyanakkor, ha mi előre szórunk nekik, ezáltal plusz pénzt termelhetünk a cégnek, és plusz olyan karbantartásokat behozhatunk, ami esetleg a feledés homályába merült volna, mondjuk így az éves karbantartások, vagy stb. Itt ugye beállítottuk, hogy 10. hó 23-ig milyen karbantartást kellene csinálni. Ugye a program itt felvette, hogy 10. hó 10-én lenne esedékes hozzájuk menni, tehát meg tudom tervezni a következő hónapomat, következő hetemet, a holnapomat. Tehát kinél milyen intervallumok vannak, ezeket így föl lehet vinni, de ez a szűkítés úgy működik, hogy vagy-vagy. Tehát vagy, hogyha van következő karbantartás, vagy pedig éves felülvizsgálat, mind a kettőre szűkít, jó? Tehát ez egy nagyon fontos, hogy itt előre tudunk tervezni, természetesen úgy is, hogy szűkítve, hogy mondjuk én vagyok a másik András, vagy éppen úgy hívják a mondjuk délnyugati kollégánkat, aki a délnyugat Magyarországon lévő gépeket karbantartja, nézzük csak meg, hogy ő neki milyen feladatai vannak, és akkor ő neki le tudom szűkíteni gyakorlatilag. Még egy apróság, mondjuk, hogyha leszűkítem ezekre, hogy térképre is tudom ezeket rakni. Tehát akár egy térképen is meg tudom nézni, hoppá, itt most éppen görgettem, hogy ő neki, mondjuk itt van a Géppartner Kft., ugye ez a Csepel-plázás példa volt, van neki egy ilyen 2-es kávégépe, ez volt a gyári száma, ez a pontos címe. És akkor be tudja az ember tervezni, hogy most éppen ő hozzá mikor menjek. Nyilván, hogyha fönn lennénk mi is, hogy hol vagyunk, akkor tudna a program útvonalat is tervezni. Ja igen, a demóba, ez a 11-11 demo út van berakva, nyilván ugye nem pont akkurátus, de itt is látszik, hogy gyakorlatilag innen-oda megtervezte az útvonalat, úgyhogy akár ezzel is lehet számolni. Minden olyan számlálóváltozás, vagy valami, amit az ember így berögzít, hogy mondjuk most 4600-ra átírom a számlálóját ennek a partnernek, ezt rögzíti. Tehát, hogyha később kinyitom a gépnyilvántartást, akkor itt rögzíti, hogy 9. a 20-án átírtuk 4600-ra a számlálóját. Tehát ennek mi is a lényege? Ha kimegy a kollega, fölviszi mobilról, vagy én most éppen a Windows-os gépről, hogy az autónak a kilométerórás a 120 000-ről 125 000-re ment. A kávégépnek tényleg ez a 4500-ról 4600-ra, látom a történetét. Tehát látom azt is, hogy mennyire használja a partner ezt a gépet, vagy éppen mennyire nem használja, és akkor tudok neki annak megfelelően karbantartást javasolni. Te figyelj, igaz, hogy a gép még csak fél éves, de mondjuk már érdemes lenne egy karbantartást rakni rá, mert rengeteget használjátok. Ezeket mindig szépen tudjuk nyomon követni, úgyhogy azt kell mondjam, hogy nagyon tudja segíteni a munkát, mert olyan ajánlásokat is lehet tenni a partnernek, amit mondjuk egy Excel táblában nem annyira lát az ember. Tehát én tényleg azt hiszem, hogy így elég sok olyan információt ki tudunk venni, ami tényleg effektíve pénzt hoz a cégbe.